Namaste, Bilat Guruji. Namaste, namaste. Namaste, namaste. Very good. Thank you, thank you. Köszönöm, köszönöm. Yes. I'm very happy to have this chance to speak with some of the Hungarian people. Nagyon örülök ennek a lehetőségnek, hogy beszélhetek a magyar emberekkel. Thank you for inviting us. Köszönöm, hogy meghívtál minket. Thank you, Guruji, you are here. Köszönöm, Guruji, itt vagy. Yes. And I can see everyone is outside in very, very beautiful environment and atmosphere. Látom, hogy mindenki kint van egy gyönyörű környezetben, levegőn, atmoszférában. Yes. We have a very short time to spend with each other. Egy rövid időt tudunk csak tölteni most egymással. And we want to get the most out of our time. És szeretnénk az időnkből a legtöbbet kivenni, ami lehetséges. Yes. So what I will do is I'm very open to a few questions. És azt fogom csinálni, hogy nagyon nyitott vagyok egy pár kérdésre. And it can just be whatever question that feels close to your heart. Doesn't matter, freedom question or personal. If it really is something that matters, then we will address it. És ez egy olyan kérdés lesz, ami fontos a szívednek. Igazából minden jelen pillanatban, hogy most ez a szabadságról szól, vagy valamit tudni akarsz, a lényeg az az, hogy egy olyan kérdés, ami fontos neked. But then I feel in the short time we have, to get the maximum benefit of it, I would like to guide you into a very simple exercise that I think everyone will enjoy. Azonban ez alatt a rövid idő alatt, amíg együtt leszünk, szeretnék megmutatni titeket megmutatni nektek egy gyakorlatot, és abba vezetni titeket, ami nagyon egyszerű, könnyű, és szerintem élvezni is fogjátok. Does this sound good for everybody? Jól hangzik ez mindenkinek? Very good. I'm very happy to be part of your festival for a short time. Nagyon jó, nagyon örülök, hogy részese lehetek ilyen rövid időre is, de a ti fesztiválotoknak. Yes, very good. Beautiful. Nagyon szép. Gyönyörű. Very good. Nagyon jó. Yeah. So does anybody want to come and Szeretne valaki jönni, kérdezni? Yes. Yes, we found one. Találtunk valakit. You know him. Hungarian. Szia! Hello. Nem tudtam, hogy most leszel itt ebben az időpontban, de mégis itt vagyok. I didn't know that you're gonna be here at this time, but I'm still here. Bár már Indiában is voltam nálad. But I was also in India and Rishikesh with you. Very good. Csak akkor nem mertem eléd állni. But then I didn't have the courage to stand in front of you. Egy kérdésem van, vagy egy vágyam most itt, és hogyha tudsz benne... There's one question I have now, one desire, if you can help me in it. És hogyha tudsz nekem ebben segíteni, akkor azt kérem, hogy ne engedj el innen addig, amíg ezt nem tapasztalom meg. And if you can help me with it, I would ask you to not let me go until I experience it here and now. Oh, okay. Rendben. We see. Meglátjuk. Ki vagyok én valójában? Who am I really? I'm going to answer it, Meg fogom válaszolni ezt neked. But at the same time, very often when people ask this question, de ugyanebben az időben azt is meg kell néznünk, amikor az emberek felteszik ezt a kérdést. And if I can give an explanation, és hogyha erre tudok adni egy magyarázatot, it will be an explanation. Akkor ez egy magyarázat lesz. But I'd rather to give you the experience. De én inkább a tapasztalást szeretném neked megadni. Okay? Rendben? So what I'm going to do, because I felt I will give an opportunity for a few questions.
Tehát amit tenni fogok, mert úgy érzem, hogy fogok lehetőséget adni, illetve szeretnék lehetőséget adni egy pár kérdésre. And you have come forward with a very important question. És te egy nagyon fontos kérdéssel léptél előre. And so what I'm going to do Azt fogom tehát tenni, is I'm going to use your question használni fogom a kérdésedet, to involve everyone, hogy mindenkit belevonjak ebbe. because I feel at some point in our life Mert úgy érzem, hogy az életünk egy pontján everyone is going to come to this question. mindenki el fog jutni ehhez a kérdéshez. Who really am I? Ki vagyok én valójában? What is my purpose in this life? Mi az életemnek az értelme? Yes. Where are we going? Hova haladunk, hova megyünk? I want to know my true self. Szeretném felismerni az igazi önmagamat. And I don't want to give you just mental answers És nem csak egy elmebeli választ szeretnék most adni neked, or just some concepts. vagy valami elképzelés, fogalmat. I would like to invite you into the experience directly of what you are. Szeretnélek a közvetlen megtapasztalásába eljutatni ennek. Would you agree? Would you be happy with this? Egyetértesz ezzel? Örülnél ennek? Igen, ezt szeretném. Yes, I would like that very much. And so let me address everyone who can hear me. Akkor hadd válaszoljak mindenkinek, aki hall most engem. If it were possible Hogyha lehetséges lenne today, ma, right here in the time that we have, itt és most, ebben az időben, amink van nekünk most, to come to a discovery hogy egy olyan felfedezést tegyél, of your true nature. ami a te valódi természetedről szól. Yes. Would you be open to this? Nyitott lennél erre? Igen. Yes. Everybody? Mindenki, többiek? Yes, yes. It is nothing to be afraid of. Nem kell ettől félni. Yes. Everyone knows that sometimes our minds go a bit crazy. Mindannyian tudjuk, hogy az elménk néha meg tud egy kicsit őrülni. Sometimes we feel confusion. Néha zavarodottságot érzünk. Sometimes we feel depression. Néha depressziót érzünk. Sometimes we feel lost. Néha elveszettnek érezzük magunkat. Sometimes we feel excitement. Néha izgalmat érzünk. But we are not able to control the way our minds work. De nem tudjuk kontrollálni azt, ahogy az elménk működik. You are not your mind. Te nem az elméd vagy. The mind is not stable. Az elme nem stabil. It comes and goes. Jön és megy. Nobody can completely control it. Senki nem tudja teljesen irányítása alatt tartani. But I'm telling you, you are not your mind. De azt mondom neked, tudd, hogy te nem az elméd vagy. The mind comes and goes. Az elme jön és megy. You observe it to come and go. De te figyeled azt, ahogy jön és megy. If you were your mind, Ha te az elméd lennél, when it goes, amikor az elmegy, you would also be gone. te is elmennél vele. But you are still here to witness that it's gone. De te itt vagy, hogy érzékeld azt, ahogy elment. So you cannot be that. Tehát te nem lehetsz az. So are we ready for this exercise? Készen állunk erre a gyakorlatra? Everybody? Mindenki, többiek? Yes. It will be very nice for me to get some response from you, some feedback also as we go. Örülök, hogyha kapok tőletek is választ, visszajelzést, ahogy haladunk a gyakorlatban. Yes. Igen. Okay. So I'm going to ask you just to also sit so I can see everybody. Megkérlek, hogy ülj le, hogy mindenkit láthassak. Yes. Now, let's begin. Kezdjük el akkor. Supposing someone had told you that there is someone who can guide you into the recognition of your truest self, your true self. Képzeld el azt, hogy valaki azt mondja neked, hogy képes arra, hogy elvezessen téged a legigazibb önmagad belsejébe. And that it would not take very long. És hogy ez nem tartana sok ideig. It would not be painful. Nem lesz fájdalmas. Yes. Would you be willing and open for this experience? Akarnád, szeretnéd, vágynád ezt a tapasztalást, nyitott lennél rá? Now. Most. Most? Okay. So, let's begin. Akkor kezdjük el. So, you comes to my room, say. Tehát tegyük föl, hogy mondjuk bejössz a szobámba. And you knock. És kopogtatsz rajta az I ajtón. open the door. Kinyitom az ajtót. You say,
please, Muji, they tell me that you can help me to recognize my true self. És akkor azt mondod, hogy Múgyi, azt mondták nekem, hogy tudsz segíteni nekem abban, hogy felismerjem az igazi önvalómat. And I say to you, yes, if you're really open, És én azt mondom neked, hogy rendben, hogyha abszolút nyitott vagy erre, I think something is possible. akkor azt hiszem valami lehetséges lesz. Come in. Gyere be, But before you come into my room, de mielőtt bejönnél a please szobámba, leave your shoes outside. kérlek, hagyd kint a cipőidet. Yes? And also, listen, I say to you, please leave your mind outside. És ezen kívül, figyelj nagyon, arra kérlek, hogy hagyd az elmédet is kint. But you say, oh, I don't know how I can leave my mind. De erre azt mondod, nem tudom, hogy hogyan tudnám az elmémet is kívül hagyni. Wherever I go, my mind come with me. Bárhová is megyek, az elmém jön velem. How is possible to leave my mind? Hogyan tudnám kint hagyni az elmémet? So I say, don't worry, don't worry. It's not so difficult. Én meg azt mondom neked, hogy ne aggódj, nem olyan nehéz ez. What I mean Azt értem ez alatt, is that don't speak about the past with hogy me. kérlek, ne beszélj a múltról velem. Just for this short time Erre a rövid időre, that you say you want to find yourself, amikor azt mondod, hogy szeretnéd megtalálni önmagadat, then I don't want to speak about your past akkor nem szeretnék veled a múltadról beszélni, or your history. vagy a történetedről. So just forget about it, don't talk about it, and we leave it outside. Úgyhogy ezt most felejtsd el, ne beszélj róla, ezt kint hagyjuk. Is this okay with you? Rendben van ez neked? When you are ready to take your past back, you can have it back anytime you want. Amikor készen állsz arra, hogy visszavedd a múltadat, bármikor vissza tudod venni, amikor csak szeretnéd. But while we are together for this short time, De amíg így együtt vagyunk ez alatt a rövid idő alatt, don't go to the past. kérlek, ne menj a múlthoz. Okay? And also, don't go to future. És ugyanígy kérlek, ne menj a jövőhöz sem. Yeah. So don't say, okay, this is the kind of world I want to live in. This is the kind of life I want in the future. We're not going to talk about that. Tehát nem mondd azt, hogy ez az a világ, amiben szeretnék élni, ez az a fajta jövő, amit szeretnék. Nem fogunk ilyenekről beszélgetni. Because these are just ideas in your mind. Mert ezek csak elképzelések az elmédben. So we're going to leave the mind. We're not going to speak about past or future. Tehát kint fogjuk hagyni az elménket, és nem fogunk beszélni sem a múltról, sem a jövőről. Are we still good? Rendben vagyunk? Oh, good, good, good. Nagyon jó. Okay. And now also about your self-image, your idea of yourself, És most pedig az én képedről, az önmagadról alkotott képről, who you think you are. akiről azt hiszed, hogy te vagy. Mostly this is something in the mind and memory. Ez többségében az elmében van, és emlékek hozzák létre. So again, I want you simply to leave that aside. Be empty. Just be empty. És most megkérlek, hogy ezt is tedd félre, és legyél üres, teljesen üres. Just like when you are in deep sleep. Mint amikor mély alvásban vagy. But the difference is you are awake. De a különbség az, hogy most ébren vagy. Yes. In deep sleep you don't think. Mély alvásban nem gondolkodsz. And now I'm going to ask you, just don't engage with your mind for a few minutes. És most arra foglak kérni, hogy egy pár percig ne kapcsolódj, ne bonyolódj bele az elmédbe. We are still good? Még mindig rendben vagyunk? Yes. Not so sure? Nem annyira biztos? So let's try again. We can do this. We will continue. Próbáljuk meg újra. Jó, ez így folytathatjuk? Yes. So we're not speaking past, not speaking future, Úgyhogy nem beszélünk a múltról, nem beszélünk a jövőről, and about who you are, your self-image. That also we don't need right now. és az önmagadról, az én képedről, ezekre mind nincsen most szükség. Why? Miért van ez így? Because we keep changing our minds about who we are. Mert folyamatosan változunk az elménkben azzal kapcsolatban, hogy kik vagyunk. So that is also ideas. Tehát ez is csak egy elképzelés. So I don't want to discuss any idea with you. Úgyhogy most semmilyen elképzelést nem szeretnék veled megosztani, nem szeretnék erről beszélgetni. We are good? Jó. Jó, ez így? Okay, so now you are here with me. Most itt vagy velem. Empty. Üres, üresen. Empty about the past, Üresen a múlttal kapcsolatban,
Really be with this now. Legyél ezzel most itt teljesen, Empty about future also. üresen a jövővel kapcsolatban, Empty of self-image. üresen énképektől üresen, Empty of ideas. elképzelésektől mentesen. Let's just take a few moments to just be present with just this emptiness. És most pár pillanatig legyünk jelen teljesen ezzel az ürességgel. Yes. Just be here, Csak legyél itt, but no information. de nincs szükség semmilyen információra. Yes. And I am not going to give you any new ideas. És nem fogok én sem neked semmilyen új ötletet, elképzelést adni. Yes. And no expectations about what's going to happen now. És ne legyenek elvárásaid azzal kapcsolatban, hogy mi fog történni. So don't be waiting. Úgyhogy kérlek, ne várj semmire, Just be. csak legyél. Okay. It's already beautiful. Ez így már gyönyörű. You're just here. Csak itt vagy. Okay. Now, even if your mind is coming up with some noise or some ideas, you don't engage with it. Hogyha az elméd elkezd valami zajt, valamilyen ötleteket dobálni, ne bonyolódj bele. Stay empty, Maradj üresen, neutral. semlegesen. Now, it is very important that you come to this present state right now, Nagyon fontos, hogy megérkezz ebbe a jelenlegi állapotba, ide, most. because I have some simple questions to ask you now. Mert itt van most egy pár kérdésem, egyszerűek, amiket szeretnék feltenni neked. Stay with this emptiness. Maradj ezzel az ürességgel. Just be here. Csak legyél itt. With leaving your mind outside the past Azzal, hogy kint hagytad az elmédet, és ezzel a múltadat is, and any idea of future leaving és minden ötletet, elképzelést a jövőről is kint hagytál, and any self-image, és mindenfajta énképet is kint hagytál, so that you are entirely empty and silent inside. tehát belül teljesen üres és csendes vagy. Yes. Have you lost anything valuable? Elveszítettél most valami értékeset? You're here, yes? Itt vagy, igaz? You're completely here. Teljesen itt vagy. You're not half here. Nem csak félig vagy itt, You're fully here. teljesen itt vagy. So let me ask you some simple questions. Tehát hadd tegyek föl egy néhány egyszerű kérdést. Just being here Azáltal, hogy itt vagy, and paying attention just to your sense of being. és csak a lényedre, a létezésedre fordítod a figyelmedet, There's a certain isness, can we use this word? van egyfajta vanság, úgymond, Yes. No effort. amihez nem kell erőfeszítés. There's no need to use your imagination. Nem szükséges használnod a képzeletedet sem. There's no need to create Nem kell létrehoznod semmit, or to visualize anything. vagy vizionálnod, elképzelned valamit. Just stay empty. Csak maradj üres. Now, Most. this that is here, Ez, ami itt van most. you are aware of yourself. Tudatában vagy önmagadnak. Yes. I want to ask you this. Szeretném most megkérdezni tőled. This, Ez. we're not going to give it a name. Nem fogunk most ennek nevet adni. Can it go away? Ez el tud menni. That which is here now, Az, ami itt van most.
Can it go away? El tud menni? El tud tűnni? Please respond. Kérlek, válaszoljatok. No. No. That which is here, Az, ami itt van most. which you did not create, Az, amit nem te hoztál létre. which is just here as it is, Ami csak így magától itt van. can it be sick? Ez lehet beteg? Can it get depressed? Ez lehet depressziós? No. Nem. Can it feel lonely? Lehet magányos? Can it feel rejected? Érezheti úgy, hogy elutasították? No. Okay. Nem. Again, if you fell asleep now Hogyha most elaludnál, and you woke up in 2 hours, és 2 óra múlva felébrednél, will it be gone? el fog ez tűnni? Addigra? Answer? Válasz? No. Okay. How much distance is there between this that is and you? Mekkora távolság van közted és e között? Any distance? Van távolság? No distance. Nincs távolság. Can I ask you again something? Kérdezhetek ismét valamit? Can this, Ez, does it have a name? ennek van neve? No. Can it die? Meg tud halni? Those of you at the back, can you hear me? Ti ott hátul hallottok engem? No. Jó. What size is it? Mekkora ennek a mérete? No size. Nincsen mérete. Does it have color? Van valamilyen színe? Or shape? Formája, alakja esetleg? Now, do you realize something very, very, very beautiful, something very rare right now? Felismertél valami nagyon-nagyon gyönyörűt, valami nagyon ritkát most? All of you are answering Ti mindannyian válaszként with the same answers. ugyanazt a választ adtátok. You're not looking like you're thinking before, you're not thinking about it, it's you're answering like you know it, you can see it. Nem úgy válaszoltatok, mintha előtte gondolkodtatok volna, hanem úgy válaszoltok, mintha látnátok, mintha tudnátok ezt. And yet it has no shape, És még sincsen alakja, it has no size. nincsen mérete. Can it be touched? Meg tudod érinteni? No. Do you know why És tudod, hogy miért? you're all answering so clearly Miért van az, hogy mindannyian ennyire tisztán válaszoltok? about something you cannot see with these eyes? Valamiről, amit nem láttok ezekkel a fizikai szemekkel? You're asking clear questions, and they are universal truths. Tehát tiszta kérdéseket Because kérdezel, your questions are very simple, Yes. azért, mert a and kérdéseid they come nagyon from the tiszták, heart. They So come our from the answers are from the heart. Yes. és a szívből jönnek ezek a kérdések. And you Illetve a know szívből jönnek a válaszok. why this is? És tudod, ez miért van így? Because this Azért, mert ez is yourself. vagy te magad. Your responses A válaszaid are coming from your heart a szívedből jönnek, and not from your mind. és nem az elmédből.
You are speaking the truth. Az igazságot mondod. Yes. This is why you don't disagree. Ezért van, hogy nincsenek ellentmondások a válaszaitokban. If your responses were coming from your mind, Hogyha válaszaid az elmédből jönnének, we would have some disagreements. akkor lennének ellentéteink. We'll have different opinions. Különféle véleményeink lennének. But when you answer, De amikor válaszod, you're not expressing an opinion. nem egy vélemény, You're expressing a clarity. hanem egy tisztánlátás, Yes. With the authority of your own seeing. akkor ez a látásodnak az autoritásából születik. Now, probably many of you, most of you, Valószínűleg sokan közületek, illetve legtöbben don't fully realize the importance of what you are discovering now. nem ismeritek föl a fontosságát annak, amit most fedeztek fel. Yes. It is the most profound discovery. Ez az egyik legmélyebb felfedezés. Yes. But your mind just can't catch hold of it De az elméd nem tudja ezt megragadni, because it's earlier than your mind. mert ez korábbi, mint az elmét megelőző. It's more simple, Sokkal egyszerűbb, more pure. sokkal tisztább It's truthful. és igaz. Now, in a sense, our conditioned mind Bizonyos értelemben a kondicionált elménk wants to quickly forget this. szeretné gyorsan ezt elfelejteni. Yes. And many of you probably will dismiss it, És sokan közületek valószínűleg félre is fogják ezt söpörni. not intentionally, Nem szándékosan, but it will just go back to the old habits de vissza fogtok térni a régi megszokásokba. of giving importance to things which are not important. Hogy fontosságot tulajdonítotok olyan dolgoknak, amelyek nem fontosak. But it may just be possible De lehetséges, that some of you hogy néhányan közületek may keep on recognizing more and more the greatness and the beauty of what you have just discovered. folytatni fogjátok a felfedezését ennek a hatalmas és gyönyörűséges dolognak, amit most felismertetek. If 50 years went by, Hogyha 50 év eltelne most, yes, will this change? ez meg fog változni? I am asking you. Ezt most kérdezem tőletek. No. Nem. How you can speak like this? Honnan tudsz így beszélni? Isn't it amazing? Nem elképesztő ez? Because that truth exists inside you. Mert ez az igazság benned lakik. The truth inside you is imperishable. Ez az igazság, ami benned van, ez nem tud eltűnni, ez elpusztíthatatlan. Your true self Az igazi önmagad, önvalód is imperishable. elpusztíthatatlan, nem tud eltűnni. This body Ez a test, is a time body. ez egy időhöz kötött test. It had a birth time, Volt egy születési ideje, a lifetime, egy élethosszig tartó folyamata, and an end time, which we call death. és egy végpontja, amit halálnak nevezünk. But your spirit, De a szellemednek, where you have been answering from, ahonnan válaszoltál, is not the same like your body. nem ugyanolyan, mint a tested. It cannot die. Nem tud meghalni. You have been answering my questions from your spirit, from your heart, A válaszokat a szívedből, a lelkedből adtad, and not from your mind. és nem az elmédből. The mind is not stable. Az elme nem stabil. It will give many different answers, Különféle válaszokat fog adni, but the heart is true. de a szív igaz. Yes. It knows. Tudja. Now I would like to explain something. Szeretnék most elmagyarázni valamit. I give this example often Ezt a példát gyakran hozom fel, to try and explain what is happening hogy megpróbáljam elmagyarázni, mi történik, and what might happen. és mi az, ami történhet. Some countries have changed their monetary system.
Néhány ország megváltoztatta a pénz rendszerét. They changed from the old currency to a new currency. Átváltották a pénzügyi rendszert egy régi valutáról egy új valutára. Like many countries in Europe changed from their old traditional currency to euros, for instance. Tehát például sok ország Európában megváltoztatta a pénznemét euróra. When this first happens, Amikor ez először történik, most people cannot make the change immediately. a legtöbb ember nem tud rögtön a változással együtt lépni. They have to, when they go to the shops and they see the new prices, Amikor elmennek a boltokba és látják az új árakat, but they see the same old goods, de látják ugyanazokat a régi termékeket, they cannot find the true value in the new money. nem tudják megtalálni az igaz értékét az új pénzben. Yes, they don't have any familiarity with it yet. Nem ismerős számukra még ez a valuta. So they keep going back to the old currency Tehát próbálnak mindig visszatérni a régi pénznemhez, to find out what is the value. Is it good value or bad value? hogy megállapítsák ezt, hogy most ennek az értéke jó értékű, vagy nem jó. But with a little practice and a little time, De egy picit gyakorlással és idővel they get used to the new currency. elkezdenek hozzászokni az új valutához. When they get used to the new currency, Amikor ehhez hozzászoknak, the old currency becomes redundant, akkor a régi az háttérbe szorul és lényegtelenné válik. mentally and physically. Elme szintjén is, és fizikailag is. It is a little bit like this. Ez egy picit ilyen, mint amiről most beszélek. If every human being could discover their true nature, Ha minden emberi lény felfedezhetné az igaz természetét, most of them would say yes, a többségük igent mondana rá, but not everybody. de nem mindenki. Why? Miért van ez? Because most people are still strongly invested in their the old regime of identity. Mert sok ember nagyon sok energiát fektetett a régi identitásnak a rendszerébe. They are still very identified with the ego mind. Nagyon erősen azonosulnak az elme ego részével. They are not ready to leave it. Nem állnak készen arra, hogy maguk mögött hagyják. But you are not leaving it for something strange. De nem valami furcsáért hagyod magad mögött. Most of you we have never met. Többségünk velem ugye még sose találkoztatok. But in this short exchange, in this short time together, De ez alatt a rövid kapcsolódás alatt I've introduced you to something in you which is totally natural. bemutattam neked valamit, ami benned teljesen természetes. More natural than your personal mind. Sokkal természetesebb, mint a személyes elméd. Would you agree or not? Egyetértesz ezzel, vagy nem? Yes, yes. And yet we don't know what to do with it. És mégis nem tudjuk, hogy mit kezdjünk ezzel. Like a new way. Mint egy új út, egy új mód. What do I do with my old mind? Most akkor mit csináljak a régi elmémmel? Yes. Don't worry. Ne aggódj emiatt. Yes. Simply keep looking. Be curious about what you have discovered. Csak figyelj befelé, és legyél kíváncsi azzal kapcsolatban, amit most felfedeztél. Keep thinking about it. Gondolkodj róla. Let your attention marinate in it. Engedd, hogy a figyelmed mélyüljön ebben. If it is something that feels like it is important for you, Hogyha úgy érzed, hogy ez valami, ami fontos a számodra, and why should it be important for you? és miért fontos ez számodra? Because as you have shared with me, you never can be depressed. It can never be depressed. Mert ahogy meg is osztottad velem, ez sose tud depressziós lenni, nem tud depressziós lenni. It cannot be sick. Nem lehet beteg, It cannot suffer. nem tud szenvedni, It cannot die. nem tud meghalni, It cannot go away. nem mehet el. Wouldn't you want to know more about it? Nem szeretnél többet megtudni erről? Yes. And how is that going to happen? És ez hogy fog megtörténni? When you value something, Amikor értékelsz valamit, you will spend your time with what you value. akkor időt fogsz tölteni azzal, amit értékesnek tartasz. And so, the old mind Tehát így a régi elme
is a bit afraid of this new mind or new place. Egy picit fél ettől az új elmétől, illetve új helytől. But actually, this new place is not new at all. De tulajdonképpen ez az új hely egyáltalán nem új. I'd more describe it as being natural than new. Inkább természetesként írnám le, mint újként. Your discovery is new, A felfedezésed az új, but what you are discovering is not new. de az, amit felfedezel, az nem új. It is timeless. Időtlen. Now, our habits, many habits we have and tendencies, Nagyon sok szokásunk és tendenciánk van, has not been serving our true life. és ezek nem szolgálták az igaz életünket, They don't make us happy. nem tesznek minket boldoggá. But in this new understanding, De ebben az új megértésben there's a chance to be really happy. van egy lehetőség arra, hogy valóban boldog legyél. Not happy for a few moments, Nem boldog egy pár pillanatra, but to be continuously happy. hanem folyamatosan boldog. Because it's not happy about something. Mert ez nem valami miatt boldog. It's the happiness of your true self. Ez az igaz önvalódnak a boldogsága. Just like this that you have discovered Pont ugyanúgy, mint ez, amit most felfedeztél. is always itself. Ez mindig önmaga. So this dimension of yourself Tehát ez a dimenziója az énednek is always there, always true. mindig itt van, és mindig igaz. Yes. Are you still open to yourself? Nyitva vagy még mindig önmagad felé? Yes. Many human beings Nagyon sok emberi lény over the history of the human existence az emberi létezés során discovered this same thing that you're being introduced to now. felismerték a történelm során ugyanezt, amit most neked bemutattam. And they realized that there's nothing in the life És rádöbbentek arra, hogy nincsen semmi az életben, that is as important as this. ami annyira fontos, mint ez. They found real life, Felfedezték a valódi életet, real joy. valódi örömöt. They found their real nature. Felfedezték a valódi természetüket. Yes. And because they fell so completely in love with it, És azért, amiért ők teljesen szerelembe estek ezzel, other beings could see that they were carrying this light in them, más lények láthatták, hogy ezt a fényt hordozzák magukban. this light of peace, A békének a fényét, of a joy, az örömét, of silence, a csendét, of wisdom, a bölcsességét, of compassion. az együttérzését. Yes. And they also became attracted to this light also. És őket is elkezdte vonzani ez a fény. This light is your natural light, Ez a fény a te természetes fényed, the light of pure consciousness, a tiszta tudatosság fénye, the essence of our being. a lényünk eszenciája. Yes. So, I am very happy Nagyon boldog vagyok, that in this short time hogy ez alatt a rövid idő alatt we could look together. meg tudtuk együtt ezt nézni. I did not ask you to fantasize Nem kértelek, hogy fantáziálj, or to imagine vagy képzeleg, or to create, vagy hogy létrehoz bármit, but to look with an open heart. hanem hogy nézzél nyitott szívvel, Yes, along with me. velem együtt, Yes, and to be prepared for what you will discover. és álljál készen arra, amit felfedezel. Are you happy with your discovery? Boldog vagy a felfedezéseddel? Then I am happy that in this short time we have used our time very well. Akkor nagyon boldog vagyok, hogy ez alatt a rövid idő alatt nagyon jól használtuk ki az időt. Wouldn't you say? Te is ezt mondanád?
I'm very happy to see you all. Nagyon boldog vagyok, hogy mindannyiótokat látlak. And thank you for giving up a little of your time to share with us here. És köszönöm, hogy az időtök egy részét arra szántátok, hogy megosszátok velünk. We have here, actually, in my room in Portugal, we have a lot of Hungarian friends here. Itt a szobánkban, Portugáliában, az én szobámban elég sok magyar van jelen pillanatban. They have come to Portugal also for this discovery. Portugáliába ők is ezért a felfedezésért jöttek. Can we see them? Yes, yes, come guys, come. Is there a way that we can show? Or they can come in. And how can they see? These are all beautiful friends from Hungary. Ők mind a gyönyörű barátaitok Magyarországról. I want to say something to you. Szeretnék mondani nektek valamit. This very simple meeting, Ez a nagyon egyszerű találkozás. yes, could be for some people Lehet, hogy pár ember számára a turning point in their life. egy fordulópont lehet az életében. For some, it may be the most important discovery of their entire life. És lehet, hogy valaki számára egész életének a legfontosabb felfedezése lesz. A transformation from darkness to light. Egy transformáció a sötétségből a fénybe, Yes. To real life, valódi életbe, to real understanding, valódi megértésbe, to real peace, valódi békébe, to real freedom. valódi szabadságba. Yes. But this is my wish and blessing for the Hungarian people. Ez az én vágyam és áldásom a magyar emberekre. Yes. So, bless you. Legyetek áldottak. Please continue to look into this. Kérlek, folytassátok ennek a megfigyelését magatokban. We have some videos, I'm sure, in Hungarian that you can watch. Vannak videóink, magyarul is, amiket meg tudtak nézni. Victor is with you right now. Viktor veletek van most. He can help you to find these things. Tud segíteni abban, hogy megtaláljátok ezeket a dolgokat. And this video today, that this meeting with you, És ez a videó ma, ez a találkozó veletek, we have recorded this video, ezt a videót rögzítettük, and we'd like to give it to you, és szeretnénk nektek adni, to your people, a ti to embereknek, yourself, önmagatoknak, so that you can watch it again, hogy újra meg tudjátok nézni, and watch it again, és újra, until it sinks more deeply inside, amíg igen mélyen belekerül a szívedbe. because it has the power, Mert megvan az ereje, your power, a te erőd, to discover what the Buddha discovered, hogy felfedezd, felismerd azt, amit a Buddha felismert, what Christ discovered, amit Krisztus felismert, what Krishna discovered, amit Krishna felismert, that all liberated beings discover, amit minden megszabadult lény felfedezett. is what you have been discovering today. Az pont ugyanaz, mint amit te felfedeztél ma magadban. It is not finished. De nincsen ennek itt vége. Maybe it is more like a beginning. Lehet inkább olyan ez, mint egy kezdet. Yes, that if it is really important to you, Ki ez valóban fontos számodra. yes, the old mindset will try and come in A régi elme, régi gondolkodás megpróbál majd visszajönni. Yeah. to suppress your power Hogy again. elnyomja ismét az erődet. And some of you may give in because it just feels that the mind is too strong. És lehet, hogy néhányan beadjátok majd a derekadatokat, mert úgy érzitek, hogy az elme túl erős. But something magical is on your side. De valami varázslatos van a te oldaladon. I'm going to call it grace. Kegyelemnek fogom ezt hívni. Grace is with you. Kegyelem veled van, Yes. And it will help you. és segíteni fog.
if the desire in your heart is for this, Hogyha a szívedben a vágy erre van, it will help you segíteni fog neked. to transcend the negative influence of the psychological mind, Hogy meghalad a pszichológiai elme negatív hatásait. so that you move from a person into universal presence and consciousness. Hogy a személyes létezésből egy egyetemes létezésbe és tudatosságba lépj át. Yes. That you fulfill your potential and your capacity to awake to the truth. Hogy kiteljesítsd a kapacitásodat és a benned lévő lehetőségeket arra, hogy felébredj az igazságra. That is called an auspicious life. Ezt hívják kedvező életnek. Yes. So I give you my blessings, Úgyhogy minden áldásom rátok, my love, a szeretetem veletek, and the blessings of all awakened beings, és minden felébredett lény áldását is, yes, who are very present with us in this moment also. akik nagyon jelen vannak velünk ebben a pillanatban. Thank you for your time. Köszönjük az időtöket. I love you. Szeretlek benneteket. Beautiful Hungary. Gyönyörű Magyarország. Thank you, thank you, thank you. Köszönöm, köszönöm, köszönöm. Kesanam. Yes, thank you, thank you, Igen, köszönöm. Thank you. Köszönöm. thank you. Victor, thank you, thank you, thank you. Köszönöm, Viktor. Yes, yes. Guruji, can we sing for you? Yes, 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 yes. Énekeltünk neked? Segítetek egy kis éneklésbe? So everybody will sing for you, Guruji.
Thank you, thank you, thank you. Köszönöm, Thank you, köszönöm. thank you. Thank you, thank you, thank you. Many people feel like I don't have any background, it's all new for me. And this way they can come immediately into the simplicity of the self. So this is why I said, let's go this way, and so, you know, they can watch this kind of video over and over again, and gradually somehow the mind gets accustomed to really what they have been discovering like that. So for this I'm very happy, and it is something that can be shown to new people, doesn't matter how old, even people who have been practicing sometimes spirituality for many years. And they just through this simple invitation, they're experiencing the self again. So I'm very happy that in such a very relaxed environment, very casual environment, that the people can also, you know, experience this. And it's not just sometimes the atmosphere of a festival or party is so strong, nothing goes inside. But you can feel that somehow something has happened inside, and just to encourage that. And your sanghas, when you're back in your country, also help to strengthen that, because there will always be people in your country that are searching, they don't know how to go about it. But maybe a few in places like this come to recognize that, well, you know, I'd like to find out more about this. It has to be like this, or it would not happen actually. Because the consciousness never wastes its expression.
There'll always be those who are called by it. Even maybe today they forget about tomorrow. They start thinking, actually, I feel so good in myself. I'd like to find out if it's really possible to go further into this topic. So, thank you. Thank you. Thank you. Very good. Thank you.